Menet közben megvan a Görbe Csongor ideje, a 2-es számú versenyző volt, 2:15,7. 2:15,7 timpul realizat de Görbe Csongor. Azért nem rossz egy családi autó, megint rajta valahol. Megnéznék azért egy ilyen lakókocsis gyorsulásos versenyt, nem? Lehet, nem lenne elég a szél, de... Ez is valamikor kamion volt, látom a rendszámáról. Lakókocsis versenyzők Angliában nem lenni, kirajnak szerintem valahol volt. West Wellingtonban. Remélem felrobbantottak vagy 4-et előtt. Úgyis azt szeretik, mikrohullám sütőket meg lakókocsikat robbantani. Se pregătește Chis Villard, aplauză pentru Miklos Attila. Attilának most a kis Szilának.